Zsófia, Medical Spa recepció vezető. Vendégeink számára az egyedi konzultációt követően a kollégáink összeállítanak egy egyedi tervet az itt tartózkodásukra. Hölgy vendégeink körében természetesen az arckezelések a legközkedveltebbek, mivel nagyon gyorsan látványos eredményt tudunk elérni, valamint nagyon nagy kedvencek közé tartoznak még a relaxáló aromamasszásaink, amelyeket egyénre szabott illóolajokkal és aromaolajokkal csinálunk, valamint a testmasszázsaink és egész testrituáléink is. Itt nálunk nem csak a test jólétre, hanem a mentális és a lelki egészségre is nagy hangsúlyt fektetünk. Minden vendégüket arra biztatom, hogy legyenek nyitottak, fogalmazzák meg igényeiket és tegyék fel kérdéseiket kollégáinknak, hisz ezáltal tudunk segíteni a hosszú távú egészségmegőrzésben.